hogy miért is lett kísérleti adás a projekt címe? Azt gondolom, hogy talán azért, mert egyrészt kísérleti, másrészt nagyon szerettünk volna adni a hallgatóknak, akik jelentkeztek erre a projektre, adni a Néprajzi Múzeumnak, hogy ezekkel a gyűjteményi tárgyakkal hogy tudunk úgy foglalkozni, hogy érintsük a nemzeti identitás kérdését. Ez egy érzékeny téma, és ezért vontuk be a hallgatókat, hogy hát ha ők közelebb vannak ahhoz a korosztályhoz, akikhez szerettünk volna szólni, középiskolásokhoz, akik érintve vannak ezzel a kérdéssel életkoruknál fogva, és játékosan, dramatikusan, alkotva esetleg saját maguknak is egy csomó kérdést fel tudnak tenni, vagy talán még válaszokat is kaphatnak egy foglalkozás alkalmával. Nagyon remélem, hogy sikerült olyan foglalkozásokat alkotnia a fiataloknak, amiket a Néprajzi Múzeum kollégák tovább tudnak majd folytatni, és tovább viszik ezeket a foglalkozásokat. Azért csatlakoztam a kísérleti adáshoz, mert nagyon érdekesnek hangzott a címe, és kíváncsi voltam rá, hogy mit akarhat. Mert nagyon izgalmasnak tűnt, hogy több szervezet és egyetem összefogásával fogunk egy kísérleti projektet létrehozni. Mert érdekelt a múzeumpedagógia, érdekel ez a szakterület, és különösen érdekelt maga a téma, amiért összegyűltünk, ugyanis számomra is mindig kérdőjeles volt az, hogy a magyar identitáshoz hogyan kapcsolódom. Hát szerettem volna a múzeumpedagógiába betekinteni, hogyan zajlik, milyen lehetőségek vannak benne. Mit lehet kihozni egy ilyen alkalomból? Vártam azt is, hogy más nézőpontból, más egyetemről érkező hallgatók milyen álláspontból fogják megközelíteni ezeket a foglalkozásokat. Csak érdekelt nagyon, mert ezzel a területtel még sosem foglalkoztam, és sosem volt lehetőségem foglalkozni. Emiatt kicsit vártam, hogy mi sül ki ebből. A megbeszélések alkalmával részt vehettünk, és mi is kipróbáltunk projekteket, megismerhettük ezeknek a foglalkozásoknak a menetét. Amikor nekünk kellett kitalálni, mi legyen a program, nagyon nagy izgalommal láttunk neki. Egy hívószót kaptunk, identitás, és a Néprajzi Múzeum sárga termét. És ehhez alakítottuk ki a koncepciónkat. A tervezés során próbáltunk figyelemmel lenni mindenre, mégis mikor a helyszínt megtekintettük, módosítanunk kellett az eredeti elképzelésünkön. Ez is fontos tapasztalat, hogy nagyon fontos a helyre építeni a foglalkozást és az ott kiállított tárgyakra. Az idők betartása, a használandó eszközök megtervezése, rugalmasság, ezeket mind be kell kalkulálni, építeni az óratervükbe. Csináltunk próbát a csoportunkban, az is nagyon hasznos volt, előkészítette az élesben történő munkát. Nagyon sokfajta emberrel dolgoztunk együtt, és kicsit féltem attól, hogy mi fog történni a sok különbözőség miatt, esetleg nem tudunk egyezni, de valahogy mindig sikerült úgy megoldani, hogy egy jó hangulatú óra lett, vagy egy jó hangulatú foglalkozás lett, és így szerintem nagyon sokat bővítettük egymást. Az én kedvenc részem a foglalkozásban az volt, amikor ahhoz a részhez értünk, amikor elmondják a csoportok, a karakterek szerint rendezett csoportok, hogy milyen tárgyakat választottak. Ugye ezeket azt szerint választják ki, hogy mire van szüksége egy másik karakternek, mire vágyik az a karakter, akit kaptak, illetve hogy mit adna egy másik karakternek. És sokszor egyeztek azok a tárgyak, amikre szüksége lenne egy karakternek, és egy másik karakter pedig ezt a tárgyat választotta ki, hogy ezt adja oda. Úgyhogy nekem az volt a legjobb rész, amikor akaratlanul is kialakult egy történet.
a foglalkozáson belül, pedig nem ez volt a cél feltétlenül, de nagyon jó érzés volt. Rengeteget beszélgettünk arról, hogy ez a gondolat mennyire kapcsolódik a családunkhoz, és legfőképpen a nagyszüleinkhez, akiknél sokkal inkább jelen volt számunkra az, hogy kapcsolódni tudjunk a magyar kultúrához. Azt tetszett benne igazából a legjobban, hogy mind Ildi, mind Csenge és Nati nem tettek úgy, mintha tanárok lennének, vagy mintha bármit jobban, vagy már mintha többet tudnának, hanem inkább úgy tettek, mintha ők is velünk együtt fedeznék fel, holott ez nyilvánvalóan nem így volt, de így nagyon szabad kezet kaptunk, ami sokat segített abban, hogy meg tudjuk azt valósítani, ahogyan mi elképzeltük a foglalkozást. Itt meg sikerült felbontani azt a szigorú teret, és sikerült egy élő térre, ami a Néprajzi Múzeumban alapból jóval élőbb tér, hiszen nagyon kortárs emlékekhez kötődő tárgyak is vannak a gyűjteményben, és ezek párbeszédbe lépnek a múlt tárgyaival, és ettől kialakul egy ilyen nagyon élő massza, és mindezt a vitrin mögé zárt, már élő teret sikerült a vitrin elé hoznunk, és akkor azt láthattuk, vagy azt láttuk, hogy ott születnek jelenetek, és előadják vagy előadják a tárgyak történetét a fiatalok. Az a biztosság, hogy most már tudok ilyen programot megtervezni, megvalósítani, lebonyolítani. Rájöttem, hogy én is nagyon élvezem ezeket az alkalmakat, és nagyon jó együttműködni, egységben dolgozni más tapasztalatokkal rendelkező társaimmal. Nagyon örülök, hogy részt vehettem ebben a nagyszerű szervezeteket, egyetemeket összefogó kísérleti adásban. A jövőben mindenképp hasznosítani tudom, és fogom is az itt tanultakat. Köszönet a szervezésért, a lehetőségért és az ötletért. Rengeteget tanultam én is, és rengeteget adott az, hogy előadhattuk és megtarthattuk ezeket a múzeumpedagógiai foglalkozásokat, és az is, hogy élesben is kipróbálhattuk középiskolásokkal. Számomra ez egy folyamatot hozott létre, mivel ezt nem egy megoldandó problémának fogtuk fel, hanem egy gondolkozási keretet hoztunk létre, és többek között kapcsolódási pontokat is kerestünk. Számomra, mivel művészeti területen belül is továbbra is szeretnék ezen gondolkodni, egy nagyon fontos pontot adott. Rádöbbentem, nem csinálok gyakran, sőt, ez volt az első múzeumpedagógiai foglalkozásom, és nagyon megdöbbentem, hogy ilyen ügyesek.